Bocsánat, hogy összeiszlamizálom az üzenőfájad. Te csak érdegélj. Sielj, bulisz, supi, dubisz. Tanulj, hogy legyen diplomád, aztán húzz ki a sok. Hülyét hagyd itt, mint engem, kényelmes sodi. Névizést, jenj összejött a Dante-poklal. Igen, ez a ruha jól áll rajtad. Igen, szerintem is tök undi a rohozadály fogsora. Igen, ez jól lesz szerintem. Igen, illik hozzá a piros. Igen, a szemináriumon téged nézett mindenki. Igen, a Szilvinek tök csúnya meglapát fülei vannak. Igen, szerintem is megér egy próbát. Igen, én is jól érzem magam veled. Igen, az tényleg tök vicces volt. Hehe, igen, neked is bejön a szád. Igen, ihatunk egy kávét. Igen, itt eszembe neked most. Igen, sietek, mindjárt jön a putválni. Igen, ez az nehéz, mit szólsz, Hiszike? Igen, ez, még keményebben. Ó, igen, ez valami isteni volt. Igen, kérek egy pohár vizet. Nem. A 16 perc 17 másodperces öripari faszi variszopódéte kipististannyi kinyögi az igazi nyilvész az nyelmi krakakó leönne mindenréje frakakakó merezenyi fizesséjétek a múltkor a jövőjövőri pontban térd meg címatlázsának címe. Nem mondok egy semmi újabb, de te már jobban tudod azt. 2060-ban ez az egész már a bukikátban lesz. Csipi mikrocsippi csupházi pókája lesz. A hipotalanus Szodországisztán fővárosában orrot lakik a neurotranszmitter, papja neurotranszmitter, mami és a kicsi. Ötak fibrid neurotranszmitter, nyájde cuki picipónia. Akinek leszek gondolat hullámrezgés adapterszörfi kockás hasítépi logaritmus gondolat felhelye halmazának hatványhalmazát képezi az összes ötak flész halmazának, mi pedig ekvivalencia relációban vészekben decimetrikus lenni identitás függvényi kapció, ezért aztán a póniló gondolat mi lehet képzeletet formájának bármiképpen görsvanat. Földrödéje, mint hangkép vagy ertészeti elemzésig a herenyolatás vágy, de nem kapsz ifasz öreglány, ha nem viselkedsz, végén kaphatlak. Azért egy mamóbaszatás belefétál, szóval képzeleted eldöntheted, hogy közzé teszed-e a nökráffána, vagy nem teszed-e közzé fánkimán a negyedik dimenzióban, a kettőt látha színesben is hány nulla mindegybe zárt rendszerben, még magában zárt a hiúság lakatjának kulcson, ahol az új szuperdurva konform páncélszer kényelszó malacka viskóját elfújja a fosíriadó figyelmeztetés enyhe előfingó farkaskorma bináris lehellegszellője, mert nem lesz szükség a harmadik, negyedik, jelenleg részlegesen mobilis koordinatív, asszociatív és idempotens konjukció lefuttató okosternódra, meg lepitopinódra, meg kintosódra, meg azon belül meg, hogy is ez a többi, azt érthetően is írom, csak nem itt, hanem ott. Csak itt butítani kell foglalja, ha kiszedjenek a Matrixban hipnózisok melankólikus narcisz nagyjából getsz, szóval. Én ezt multizom még azzal, hogy írok kifele minden szart ide neked. Mert ez most bemegy a tudatalattiba, ott megmarad, mert mindent megjegyez a kis agy, és akkor annak örülni fog a nagy agy, aztán meg összejönnek a végén, és lesz egy kiderült, hogy ő volt a gyilkos. Novella csavar meg jól megcsinált Heidec kürközi gépezetek lézerjövő. Durva hangeffekt, mindenféleség, kolosszálisan megtudott a hülyesség. Évrén töltségformába öntve, hogy elnyalizhassa az asszizi, mert nyomkodja szarságát, akkor modern okos ember csak azt, ha valamit nem ért, akkor már jönnek az űrsumérok, az van, aztán bring hangulatja, szóval ha itt vagy nem vagy itt, ha ott vagy, akkor is itt meg vagy, és akkor meg. Az valóságok közötti nem valóságok Matrix purgatóriumának szoppantjuk xenomorfjának bináris fasznulla számának, mivel egyén pöröksz nagyon és hi a felébredsz később, mint Ázsiában a munkás milliárdok, akik nem vágják, mi van, mert zéro tájékoztatáson, akkor arra fognak gondolni, hogy miért nem te fröccsented a saját hülyeséged játékot, amit neked készítetett a másik, hogy te megvegy a pápban, meg klik és viszed a like csomagot, aztán oda haján a móda meg a dollár, és aztán ez meg azért. Mert már robot csimpik is elvégezhetnék, a te létezésed lehet csak akkor. A sok milliárd munkanélküli meg háborúzásba okozná a kétlábúakat. Csak a fő zsidó, a fő arab, a fő kínai, a fő európoda, a fő japán és a fő mindegyik okosai akkora gecik, hogy nem okosabbak a természetnél. Ami pedig kezdeni egesmedvésebb kurva nagy ajaj tornádó gyanúsan. Jégkorszak frakkos kis pingvin szerenálltá az jövőt, és így annyira nem irányít itt senki világot, hanem mindegy felejtsd el, nem lényeg, szóval. Vagy legyél itt, vagy legyél amott, mert ha ott is itt vagy, meg amúgy meg itt sem nem itt, akkor se Júliában vagy, és a neurotranszmitter papa mama.
és a kics fraktál hibernáltál lapotban lölükáznak, de nem akárhogy, mert közben még a segbe baszissza őket egy jól megtermett. Gonosz pingvin fóka mémodiás algoritmus desnó faszít, kirakati ki az igazi, aki a nem igazi, nagyon lapik, akik elállításkor vannak a torkában. Na hallod, menj már odéjén, nem hallod? Nem látszunk, ha-ho-ho. Ja, elnézést. Na húzzál már a gecébe, ja. Elnézést kértem, és már megyek, ne szállj, hülye gyerek. SSHH őrszolgálat 1-es HHH. Felszököttek bolond a színpadra, és azt mondja, hogy ő Beethoven. SSH őrszolgálat 2-es HHH, ő az egyik szervező kislány apukája, amolyan backst tagja véletlen közbelépő pornográfiai díszlet. Hagyjátok. SHH vettem. SHH nyem.